saját dolgoznak, környezeti nevelési tanácsadó, és az önkormányzattól tudna arról a Kálmán Feri megkapni. Biztos, persze. Menni pedig megyek Bécsbe, majd novemberben, a helységén, járni hétben. Videózva. Az örökké valóságnak most olyat mondjatok, valami nagyon elmész dolgokat. De lassabban, én is lassabban csinálni, mert egyébként használhatatlan az egész, már itt van egy professzionális operatőr. Majd lelassítom. Jól emlékszem, akkor úgy kezdted. Igen? De én először, mikor kimentem Egyébként erre mondja a Pénzegi Orvosi Egyetem kutatócsoport. Most valami nagyon borzalmas dolgot mondok. Csak a Pénzeg, csak a itt a rekánhelyviság tudás. Na hát majd a másik a szárazfölöskor először. Remélem, hogy mióta rendszeresen. Gyerekek, ne röhögjetek ki! A második műtét után zárójelentésemben a Városmajorról, a Bolzolitól, aki a szívsebészetnek a osztályvezető orvosa, szó szerint a következő van beírva, ezt megtanultam, mert ezt tudni kell. A száraz vörös bor mértékletes fogyasztása gyógyszernek tekinteni.